itt az Európa-bajnokságon. Ugye Urbán Szabó Mónika látható, Pesti Dalma, Szabados Dóra, Greg Fruzsina, és most Kőszegi Kohári Georgina lép a színre 5-ként. When ordinary life shackles us, we need to get away. Get away from boredom, from fear. But not me. Fear is how I know I'm alive. Nagyon jó volt, mindenki megcsinálta a kritériumot, a pillangóugrás, csere. Szép. Nagyon jó dinamikai váltás. Did you know that Harry Houdini, the legendary escape artist, wasn't born in America but in Hungary? Gyerünk, lányok! Igen, Dua Lipa, a zenéjét is belecsempészték ide, aki Houdiniről énekel. Szép a csere. Houdini was born Eric Weiss on March 1874 in Budapest, Hungary. Jó az együttműködés. Szép. So the next time you think of Houdini, remember his journey began far from the bright lights of the stage, in a small town in Hungary. Nagyon jó a táncos, ritmizált lépés. Emelni kell a lábat a Grand Fouetténél. És itt a hiba sajnos, buzogány elejtése, pótszer, behozatala karikával. Sajnáljuk, Nagyon hogy itt a kár végén volt itt a becsúszott. végé. Nagyon hosszú rugást kapott. Egy jó 5 labda gyakorlat után ez is egészen jó volt a jó végéig. volt, nagyon jó volt, igen. Nagyon jó voltak az együttműködések, nagyon magabiztosak voltak az utolsó pillanatig a lányok.